Franciaországba? Mit csinálsz te ott? Mindenki normális életet él. Itt az ideje, hogy te is a régi legyél. De hála egy mentoromnak megtanultam, hogy mindenki számára van visszaút. Neked is itt egy lehetőség. Áruld el, kérlek, hol van Mephisto? Attól félek, hogy már elkéstél. Mephisto emberei úton vannak a szeretteidért. És talán maga Mephisto is. Ich habe dir gerade die Koordinaten von Lehel gesendet. Es wird Zeit für das legendäre Duo wieder zusammenzukämpfen. Megbocsájtottam Lehelnek. Így magamnak is megtudtam. Sorsunk összefonódik. Vagy együtt győzünk, vagy együtt bukunk el. Támadás! Ez a lap, amit Alexander adott, tényleg nagyon erős. Eljött az időm, Daniel. Véget vetek az árnyátékok korának egyszer és mindenkorra. Ha legyőzzük Darkness-t és Tamást, akkor az árnyvilág is elpusztul? Azt nem tudom. Talán oda más módon is be lehet jutni. Például? Ott van például Exodia. Emlékszel, meséltem, hogy van egy húgom. Amikor a legjobb barátommal megmentettük, akkor Exodiával nyitottuk meg az árnyék világkapuit. Ronin, gondolt, hogy olyas valakit is vissza lehet hozni az árnyvilágból, aki meghalt? Nem tudom. De már nem is fogjuk megtudni. Végzek Tamással és Darkness-szel. Így örökre vége lesz a körforgásnak. Várj! És ha Exodiával megpróbálnánk még valakit visszahozni? Egy próbát megérne? Sajnálom, Daniel, de ilyesmit nem kockáztathatok. Legjobb, ha rajtam kívül senki nem tudja, hol van Exodia. Hidd el, jobb a holtakat nem bolygatni. Vannak, akikért én is bármit megtennék, hogy újra együtt lehessek velük, de eljön az ideje, amikor újra együtt leszünk a szeretteinkkel. Mindenféle varázslat nélkül. Indulok, Daniel. Szoríts értem. A világ sorsa múlik most a küldetésemre. Sok sikert, Ronin. Beszélünk, ha visszatértél. Mephisto! Itt az ideje véget vetni ennek egyszer és mindenkorra.
Hol van Daniel? Akkor hát itt az ideje. Annyi év után végre hazugságok nélkül nézünk egymás szemébe. Ronin elharcolt lehult Lehel. És most már Mephistoé is. De hát miért? Ha Exodia kellett, akkor megpróbálhattad volna tőlem erőszakkal is megszerezni. Mire volt jó ez a hónapokon át tartó üldözés? Ha magadon kívül másra is figyeltél volna Lehel, akkor minden értelmét nyerne. Most már elkéstél. Elkéstem? Miről beszélsz? Az embereim már úton vannak a szerettédért. Ha majd mindenkit elveszítesz, kaput nyitsz Exodiával az élet és halál között. Akkor ideje törleszteni. Még jó, hogy tudtad, merre tartanak. Tartsuk fel ezeket, amíg Ronin elbánik Mephistóval. Feltartani. Ugyan már, haver. Ezeket ketten simán megeszik reggel. Nem tudod, milyen erőkkel játszol, Daniel. Miért? Mi éri meg neked ezt a sok szenvedést? Csak azt teszem, amit te is a testvéredért. Mások szenvedéséért mindig is önző és vak voltál. Néhány évvel azután, hogy megismertelek, és elkezdtük levadászni az árnyjátékosokat. Elvesztettem a rokonaimat, akik felneveltek, köztük a szeretett unokahúgomot. Miután megtagadtad tőlem a segítséget, a sorsnak hála egy új lehetőség nyílt ki előttem. A nagybátyja agyatékából magára száll egy belvárosi ingat, és egy jelentősebb vagyon. A rokonaim halálával rám szállt a családi vagyon is. Így végre megvolt a hatalmam, hogy erővel megszerezzem Exodiát. De tudtam, hogy ha belehal, se árulod el, hol van. Így el kellett éljem, hogy csak bennem bíz, és senki másban. Így már csak létre kellett hozzak egy ellenséget, amihez a metafejvadászok tökéletes alanyok voltak. És megszületett Mephisto is. Annyi embert sodortál veszélybe. Uszítottál egymásnak. Elég a szembeszédből, Lehel. Évekig hagytad a családodat, és a szeretteidet szenvedni, akik még sejtettek arról, hogy élsz, és betegesen üldözted Tamást. Igazad van, de kérlek, hívj vissza az emberédet. Keresünk másik megoldást. Nincs másik megoldás. Az alkulnak vége. Ha te is mindenkit elvesztettél, majd Exodiával visszahozzuk őket. Döntsök akkor el ezt a magunk módján. Ha legyőzöl, elmondom, hol van Exodia. De ha én nyerek, visszahívod az emberédet. Párbaj! Nem vagy alkupozícióban, Lehel. De ha a legyőzésed közel visz Exodiához, akkor párbaj! Te kezdesz! Akkor én kezdek, húzok. Kezdésnek kijátszom a Supiszkold varázslatot, utána normál idézem Gateway Dragon, és aktiválom a képességét. Kijátszom vele a 4-es szintű Magna Rocket Dragon. Varázslapot aktiválok. Quick Launch. A képességével lehozom Rocket Racer, aki a kör végén elpusztulna. Még egy varázslapot aktiválok. Skip Row. Kijelölöm vele és elpusztítom Magna Rocket Dragon. Viszont, mielőtt kisülne az effektje, Rocket Racerrel elpusztítom a Skip Row-t, és hívhatok helyette egy másik Rocket sárkányt a pakliból. A Supiszkoldnak hála, húzhatok egy harmadik lapot is. Egy link mutatót helyezek el. Feláldozom Gateway Dragont, és megidézem Striker Dragon. Neki pedig a képességét aktiválva a kezembe vehetek egy Boot Sector Launchot, amit ki is játszok. Speciálisan a kezemből lehívhatom Absoluter Dragont, mert van egy Rocket sárkány a mezőben. De nem marad sokáig, mivel Striker Dragonnak kijelölöm és elpusztítom, így a kezembe vehetek a temetőből egy Rocket sárkányt.
De ezzel még nincs vége Mephisto. Mivel Absoluter Dragonok temetőbe került, ezért a kezembe vehetek még egy Rocket sárkányt a pakliból. Nagyon elszánt vagy, Lehel. Adj is bele mindent. Ez lesz az utolsó párbajod. Nem hagyom, hogy véghez vidd az őrült terved. A mezőlapommal akkor lehívom a kezembe került 2 Rocket sárkányt. Ezután 5 link mutatót helyezek el. Megidézem a paklin végső sárkányát. Borrelent Dragon. Borrelent Dragon. Végezetül lefordítom a kezemben lévő utolsó lapot, és te jössz, Daniel. Nem ijedsz meg a végső sárkányot. Leütöm ezt is, mind a többit a gyakorlásaink során. Húzok! Aktiválom kezemből a Destiny Dragon. Kidobom, ma is ezt. Majd húzok 2 lapot. Ezután normál idézem. Solid Soldier. A képességével speciálisan megidézem Druidálkot, és az ő képességével speciálisan megidézem Celestia. Eltávolítom a temetőmből Malicious-t, hogy a paklimból kívjak egy másikat. Celestia és Malicious áldozásával lehívom Frost Crusader-t, és az ő képességével visszahozom Celestia. Aktiválom kezemből Over the Seal, a képességével kijelölök egy Destiny-t a temetőmből, és egy kisebb szintűt kihívok a pakliból a mezőre. És lehívom Destiny Hero Dreamer-t védekező állásba. 3 link mutatót helyezek el, feláldozom Cruz Crusader-t és Dreamer-t, hogy kihívhassam Extra Hero Dread Decimátort. Bármire is készülsz, nem hagyom. Borrelent Dragon. Hív vissza a temetőből Magna Rocket Dragon, és negáld Dread Decimátor képességét. Nincs lapod, ami kihívná a Borrelent Dragonomat. Egészen mostanáig, de ideje, hogy megismerd az egyik új lapomat. Kidobom Majestic Goldot, hogy a kezembe vegyek egy Dark Calling Spellcardot. Aktiválom is fúziós idézek az extra paklimból egy olyan szörnyet, amit alapesetben csak Dark Fusion-nel lehet idézni. Kivonom a temetőmből Malicious-t és Majestic Goldot, hogy lehívhassam fúziósan Malicious Bane. A képessége által nem pusztítva el tovább se csatába, se kártya effektel. És a legjobb benne, hogy minden main base-ben elpusztíthatok vele, hogy minden vele azonos vagy kisebb támadópontú szörnyet. Malicious Bane, pusztítsd el a szörnyeit! Magna Rocket Dragon ugyan elpusztul, de a Borrelent Dragonodra még így sem hat a szörnyet képessége. Attól még az EV Hero kap 200 támadópontot. És most jön a lényeg. Minden védelmedet felhasználtad. Feláldozom Solid Soldier, Druidálkot és Celestiát, hogy lehívjam Plazmát. Plazma képességével negálok minden szörnyeffektet a temeződön, és mivel nem targetel, ne is hidd, hogy Borrelent Dragon megmenekülne. Micsoda? Ki gondolta volna, hogy egy ilyen régi szörny, mint Plazma, térdre kényszeríti a legfőbb sárkányodat. De ez még semmi. Aktiválja a Plazma a második képességét. Magára csatolja a Borrelendet. Ne! És megkapja a támadópontjainak felét. Így teljesen védtelen a mezőm. Készülj verségre, Lehel. Plazma, támadj! Gondoltam, hogy a lefolytott lapot csak bluff. EV Hero, támadás!
Most megtudod, milyen mindent elveszíteni. Dread Decimator, végezd ki! Daniel! Ne! Támadás! Agaton! Ez hogy lehetséges? Ki vagy te és hogy állítottad ezt meg? Rácsatszolkoztam a párbajra, még mielőtt az elkezdődött volna. Így a partiban. Én is részt veszek. Ebben nem egyeztem bele. Ez szabálytalan! Ó, azt hiszem meg tudunk egyezni. Ha legyőzöl minket, tiéd Exodia. Azt teszel vele, amit akarsz, Mephisto. De utasítsd el az ajánlatom. És akkor ez lesz. Rendben, de közös életponttal folytatjátok tovább. És mivel itt van Exodia, így növeljük a tételt. Aki veszít, halálos áramütést kap. Intézzük el le. Együtt sikerülnie kell. Rendben van. Mielőtt befejezném a körömet, aktiválódik a temetőből az elpusztult Magna Rocket Dragon képessége. Hívhatok védekező módban egy Honest Rocket Dragont. Agaton, csak egy esélyünk van. Ha az Evil hírója a pályán marad, akkor végünk van. Akkor én jövök. Húzok! Agaton, használd az én lapjaimat is. Akkor aktiválom a boot szektor láncsot. És mivel 2 lappal van több lapod a mezőn, mint nekünk, ezért visszahívok 2 rocket sárkányt védőbe. Ezután aktiválom Lehel lefordított lapját. Sprint Drop! A lapnak köszönhetően az egyik rocket sárkányt elpusztítva meghúzhatok 2 lapot, ami a Super Squadnak köszönhetően 3 lesz. Húzd fel nyugodtan az egész paklidot. Bármit is hívnál le. Plazma negálja képességét. Balsőzbént még nem lehet csatában elpusztítani. Sakmat. Hiszek benned, Agaton. Meg tudod csinálni. Nem hibázok. Először is megidézem Balancer Lordot, majd pedig a kezemben lévő mikrokóder effektjét használva a kezemben is felhasználhatom link anyagként. Így 3 link mutatót helyezek el. Hívlak! Decode Talker! Mivel a mikrokódert egy Code Talker megidézéséhez használtam, a kezembe vehetek egy Signet varázs vagy csapdalapot. Eltávolítom a temetőmből mikrokódert és Balancer Lordot, hogy a kezemből speciálisan idézzem The Great Buster. Mivel Balancer Lord el lett távolítva, speciálisan megidézhetek egy 4-es vagy kisebb szintű szörnyet a kezemből. Megidézem Toszképert. Aktiválom a varázslapomat. United we stand! Felszerelem The Great Busterre, így a pályánkon lévő összes szörny után további 800 támadó pontot kap. Így ereje 5700. Elég, hogy leüsse plazmát. Próbáld akkor leütni. Kell egy Béter Agaton. Biztos van valami trükk még a tartsójában. Rendben lehet. Több tervem is van. Éppen ezért kijátszom a varázslapom Decode Distraction. A varázslap első képessége. Minden szörny után, amire Decode Talker mutat, kap további 500 támadó pontot. Így hiába van negálva az alapképessége. Így is erősebb plazmára. Ennek sikerülnie kell. The Great Buster! Támad meg plazmát! Állj! Aktiválom a temetőmben Dreamer képességét. Visszajön a temetőből. Védelmi állásba. És törli a támadásot. Akkor most, hogy a védelmet kijátszottam. Decode Talker! Hűsd le plazmát! A Decode Distraction második és harmadik képessége. Ha a Decode Talker elpusztítja egy szörnyedet, akkor a meződön lévő összes szörnyedet elpusztítja. Malosuzbén még ezt se pusztított el, de a következő körben a temeződet pusztítja majd el. Muszáj azzal valamit kezdenünk, Agaton, hogy vége mindennek, amit ismerünk és szeretünk. Tudom. Ne aggódj. Belépek a második szakaszomba. 2 lingmutatót helyezek el. Lehet Rocket Shark és a Demon Toszképeremet felhasználva. Megidézem Undercroft Taker. Toszképer képessége miatt visszatér a mezőre.
Ezután Diglett Buster és Undercloak-téket felhasználva, megidézem, Transcode Talkert! Eltávolítok a temetőmből 2 szörnyet, majd lehívok még egy Diglett Bustert. Ezután 5 link mutatót helyezek el. Gyere Firewall Dragon Dark Fluid! Nem semmi. Nem hiába, hogy te Exodi őrzője. De a sárkányodon nincs kentőr, így másodszorban ő se pusztíthatja el. Az lehet, de nem is vele fogom leütni. 4 link mutatót helyezek el, és megidézem, Access Code Talkert! Access Code Talker effektje. Annyiszor 1000 támadó pontot kap, ahány link mutatója van az egyik idézéséhez használt lénynek. Így az ereje már 2300. De a kegyelem döfés még csak most jön Mephisto. Varázslapot aktiválok! World Legacy Succession! Tér vissza a temetőből Borrell Dragon, egyenesen Access Code mutatójára. Most már kezdhetsz félni. Borrell képességével visszahívom a temetőből a Noroket Dragon, és ezáltal megállom Evil Hero képességét. Most már elpusztíthatom kártyaeffektek által. Access Code Talker képessége. A temetőből eltávolíthatok egy link lényt, ami Striker Dragon lesz. Így pedig elpusztítom Evil Hero Malicious Bait. Végezetül lefordítok 2 lapot. Nem maradt lapod, Daniel. Most még megállíthatjuk ezt az őrületet. Add fel, és akkor mindenki megmenekül. Soha. A végzetre bízom magam. Húzok! Aktiválom is. Fusion Destiny. Elküldöm Dreamer-t és Decider-t, hogy megidézhessem Dystópiát. Állj! Mielőtt aktiválhatnád a bőrnölő képességét, visszahívom a Noroket Dragon és megállom a képességeit. Lehel, várj! Nem kellett volna már is elhasználnunk Borrell képességét. Remek meglátás, agatom. Aktiválom a temetőmről lévő Celestiát. Elküldöm Dildrákkal együtt, hogy cserébe húzhassak 2 új lapot. Nektek befellegzek. Aktiválom Maxinger, elküldöm Dainteget, és megidézem Masked Hero, Anakit. Anki, közvetlenül támadhat titeket a támadópontjai felével. Nektek meg már nincs annyi pontotok. Nem baj, agatom. Azért szeretném, hogy tudd, hogy örülök, hogy az oldaladon hallhatok meg. Biztos hősnek képzeltétek magatokat, de gondoljátok csak végig. Ki ellen harcoltok? Én csak a családommal, szerettemmel, az unokahúgommal akartam újra együtt lenni. Ki most a gonosztevő, és ki a hős? Támadás! Aktiválom a lefordított varázslapomat. Forbidden Chalice. A szörnyet kap ugyan 400 támadó pontot, de a képességei törlődnek, így nem támadhat direktbe. A fenébe! De innen már úgysem mentek el élve. Anki, támad meg! Magna Dragon! Támadás! Multszektor launch képessége miatt. Magna Rocket ereje 2100 volt. Így maradt 50 életpontunk. A körünkben leütjük a szörnyet és téged is. Hívd vissza az embereid, add fel a párbajt, és élni fogsz! Ami azt illeti, az emberi miatt már nem kell aggódni. Intézzétek el, srácok. Áruló. Rendben van. Ti jöttek. Ha támadnak, kidobom Dainteget. A képessége miatt vesztünk 1000 életpontot. A kör végén lejön egy rocket sárkány, mivel elpusztult egy ökörben. Fejezzük akkor ezt be. Húzok! Aktiválom is a kezembe került lapot. Dragonic Tactics. A mezőn lévő 2 rocket sárkányt feláldozva megidézem a kékszemű hósárkány! Nem sikerült, hogy megmentsenek. Ne haragudj. Lehel, készen állsz? Igen, agaton. Akkor együtt! Támadás! Ne tedd ezt, Daniel. Te egy jó ember vagy. Nem ezt akartam. Csak téged újra látni. Megbűnődnek, amiért közénk állnak. Mutasd meg, milyen ember vagy valójában. És újra együtt leszünk.
Daniel! Sajnálom. Újra együtt leszünk. Megölhettél volna minket, de nem tetted. Ha úgy gondolod, odaát megtaláld a családodat, indulj. Exódia elégett. Tehát Tamásék megnyerték a háborút. Akkor az árnyékvilág és a mi világunk közti kapocs végre bezárult. Akkor hát végre béke van. De te honnan tudsz a Link háborúról? Ó, részt vettem benne. Szóval ezért késtél ennyit. Sok mindent kell még elmesélni. Szóval ilyen érzés, hogy béke van. Fura. Rég voltam így nyugat. Én inkább ürességet érzek. Exodia elpusztult, Darknessnek vége, Mephisto pedig Daniel. Daniel pedig megtalálta a békéjét. Nem is tudom, mi lesz most velem. Több mint 7 éve másról se szólt az életem, mint ezek a küzdelmek. És most vége van. Akkor talán ideje hazatérhet. Számomra nincs otthon adatom. Nem tartozok sehová. Az otthon ott van, ahová a szívünk húz. A hugod már látni akar. Kara. Tudja. Hozom a kocsit. Menet közben mindent elmesélek. Legalább neked is lesz időd elmondanod, hogy hogyan szabadultál az árnyékvilágból. Azzal a sztorival még tartozom. Rendben. Én addig elköszönök Justintól. Szép munka volt, Justin ügynök. Akkor végre a Mephisto ügy is lezárva. Igen, és a Link háborút is megnyertük. Erről jut eszembe. Most, hogy Exodia megsemmisült, nem kell attól tartanunk, hogy valaki portát nyit a két világ között. Ez tényleg csodás hír. Hosszú évek után végre nyugodtan aludhatunk. Csak Orb is kéne végre megtalálni. Figyelj főnök, ha már Orbisnál tartunk, lenne itt még valami. Hallgatlak. Richardről lenne szó. Tudom, a srác csinált, hogy is mondjam, néhány hülyeségnél. A Darkness legyőzésében is segített, és Mephisto ellen is kulcs szerepet játszott. Nem lehetne elengedni? Nem bánom, legyen. Úgysem árt egy ilyen ember a sorainkba. Mosolykölykök potyognak át másik dimenzióból. Rendben van, intézkedem az ügyben. Közfőnök. Jó egészséget, Justin ügynök. Szóval BZ-nek dolgozol. Igen.
Nem is hallottalak bejönni. Hé, semmi gáz. Kockáztatod az életedet, értem, és a szeretteimet. Nekem csak ez számít. Akkor is ezt tettem volna, ha nem ez lenne a munkám. Miután kiakadta Nyíri Tamást, Bézi rajtad akarta tartani a szemét. Értem. És érthető is. De akkor most már tiszta vagyok? Abszolút. Sőt, akár csatlakozhatnál is. Biztos van néhány rossz hű, akinek szét kéne rúgni a seggét. Nem is lenne rossz. Egy kalandokkal teli élet. De vár rám a családom. És egy ígéret. Akkor hát, minden jót, Roni. Hívd csak Lehelnek. Nekem nincsen menő igaz nevem, szóval maradjunk a Justinnál. Facebookon is így találsz meg. Szóval, kiengednek. Beszéltem Bézével. Jöjjön még a szervezetnek egy-két új ügynök. Illetve jó pontnak számít az, segítettél Mephisto ellen. Tehát akkor most már hivatalosan is a hőseket erősítem. Azért nem bízd el magad. Mi meg kell beszéljük ezt a Mephistos dolgot. Ugyan már. Elvégre jól jöttünk ki belőle, nem? Smashed to pieces. If you go, we go together. Now you are a part of me. I will defend and honor you. Jealousy will get me into trouble. Since I met you, keep my blood got double dynamite to never hear your side of ecstasy and fingertips. You tremble, a shake kiss, or worse, it bleeds. You're bigger, bigger. Why do you hide? I was Shiva, Shiva. It's suicide, but if there's no inside, don't give a call or run. You're a zero. You're bigger, bigger. Why do you ride? I was Shiva, Shiva. Into the fire, you just get out of line. We live when what's going right. We are bigger. Close my eyes and the sea to falling. This through the storms to make us go away. It was only the face of anger and kindness in me. And what we need to be abandoned and let us heal. We have to share the pain. In the space of this match to pieces. If you well, now you are a part of me. I will defend and honor you. Did you think that you could die a hero? I will wait for me, Miss Less Dangerous. To never hear your side of ecstasy and fingertips. You're trembling, a shake kiss, or worse, it bleeds. Like sugar, keep it until the dawn. You're the trigger, killer. I own the storm, but if there's no desire. Nóra!